the Falco series was very hard for us, especially the two road games. A Falco ellen nagyon nehéz menetelés végén jutottunk tovább, az öt mérkőzésből a két idegenbeli találkozó bizonyult a legkeményebbnek. Viszont nekünk a bajnoki címhez mindenképpen kell idegenben is meccset nyernünk. Ez nagy kihívás lesz egy atomerőmű vagy továbbjutásunk esetén, mondjuk egy Szolnok otthonában. Minden ellenfelünk tisztában van azzal, hogy hazai pályán mi nagyon eredményes kosárlabdára vagyunk képesek, a veretlenségünket itthon természetesen semmiképpen nem akarjuk feladni, viszont most már át kell mentenünk a győztes formánkat az idegenbeli meccset. Minden ellenfelünknek megadom a kellő tiszteletet, mivel az elődöntőbe véleményem szerint valóban a négy legjobb csapat jutott be, így természetesen elismerem a Paks erejét is. Az atomerőműnek erős a kerete, átlag feletti légiósok és magyar válogatottak alkotják az atomerőmű magját. Ezzel együtt azt mondom, mi jutunk a döntőbe, mert csapatként sokkal előrébb jár az Albakomp, mint a Paks. Ha úgy játszunk ellenük, mint tettük az alapszakaszban, akkor mindenképp esélyesek vagyunk a továbbjutásra. A mi csapatunk egy gyors, atletikus keret. Ha ezeket az erényeket kihasználjuk, akkor magabiztosan nyerhetjük az első mérkőzést. Nyerő típusú játékosok alkotják az Albakompot. Ha ehhez hozzáveszem azt a közönséget, mely fantasztikus hangulatot teremtett a Falco elleni negyeddöntőben is, akkor mindenféleképpen pozitívum, hogy pályaelőnnyel kezdhetjük az elődöntőt. Szombaton is nagy szükségünk lesz szurkolóink buzdítására. Kérem is őket, jöjjenek és hajszoljanak minket győzelembe majd az atomerőmű elleni elődöntő első meccsén.